Sziasztok! Ebben a videóban szeretném nektek röviden és a legérthetőbben bemutatni sportágamat, a gyaloglást. A videóban érinteni fogom a gyaloglás történetét, a szabályokat, a versenytávokat, illetve a technikáról is szó esik majd. Előre is szeretnék elnézést kérni, mivel ez a videó inkább ilyen felolvasásos lesz. Nem szeretnék összefüggéstelenül témákban ugrálva össze-vissza beszélni a témáról. A gyaloglás állóképességi, egyben technikai sport is, mivel a szabályok által megállapított módon lehet csak a távokat teljesíteni. Mindez kijelölt pályán, ami lehet 1-2 kilométeres betonút, illetve 400 méteres nyílt vagy 200 méteres fedett atlétika pálya, és a versenyzőket független bírók minősítik. A gyaloglás a feltételezések szerint a viktoriánus korszakból származik. Gyalogoskodás pedestrianizm néven vált ismerté, és a 19. század végén eljutott az Egyesült Államokba is. Látványsportként terjedt el, a versenyzők olykor 6 nap alatt közel 1000 kilométert gyalogoltak zsúfolásig megtelt arénákban. Tovább élénkítette az izgalmakat, hogy a nézők még arra is tippelhettek, melyik versenyző fog előbb kiesni. A sportágat aztán később Angliában formalizálták, az alapvető szabályokat megállapították, és a gyaloglást hamarosan profi sportágként is elismerték. Bár az 1900-as évek elején a gyaloglás népszerűsége hanyatlóban volt, ismerettsége lendületet kapott, amikor bekerült az olimpiai játékok programjára. A gyaloglás 1904-ben debütált az olimpián, viszont akkor még a több próba részeként került megrendezésre. Különálló sportágként az 1908-as londoni játékokon debütált, a férfi 3500 méteres és 10 mérföldes gyaloglással. A 10 kilométeres gyaloglást az 1912-es stockholmi nyári olimpián vezették be, az 50 kilométeres hosszútávú versenyt pedig először az 1932-es Los Angeles-i olimpiai játékokon rendezték meg. A 20 kilométert az 1956-os Melbourne-i olimpián vezették be. Az 1992-es barcelonai játékokon megjelent a női 10 kilométeres gyaloglás, majd ezt a távot Sydneyben 20 kilométerre bővítették. A következő olimpián Párizsban 2024-ben megrendezendő bajnokságon a férfiak és nők egyaránt 20 kilométeres távon versenyezhetnek, illetve debütál az új szám, a maraton vegyes váltó gyaloglás. Ugye azt már valószínűleg mindenki tudja, hogy a gyaloglást szigorú szabályok kötik annak technikájára vonatkozóan. Ezeket a szabályokat a 2020-as atlétikai szabálykönyv alapján írtam össze. Gyaloglás során a versenyző emberi szemmel látható folyamatos kapcsolatban van a talajjal, amely azt jelenti, hogy egyik lábának mindig érintkeznie kell azzal. A lendítőláb térdének a talajjal való első érintkezés pillanatától nyújtva kell lennie a láb függőleges helyzetének eléréséig. Ezen szabályok betartása érdekében, amint azt már említettem, a versenyeken több gyaloglóbíró értékeli a sportolók mozgását a szabályoknak megfelelően. A bírók minden versenyzőt pártatlanul bírálnak, és büntetést kaphat az, aki a térdét a talajfogás pillanatában behajlítva tartja, illetve további büntetés hatálya alá esik az, aki nincs folyamatosan érintkezésben a talajjal, azaz repül. A bírók úgynevezett tárcsákat hordoznak maguknál, melynek jelentése a következő: a repülés, azaz loss of contact, és a hajlított térd, azaz bent knee szimbólumok. A gyaloglóbíróknak a tárcsák segítségével kell jelezniük a versenyzőknek a szabálytalan mozgást. A tárcsa felmutatását követően a bíróknak lehetősége van arra, hogy nem adja le a figyelmeztetést abban az esetben, hogyha a versenyző tudott javítani a mozgásán. Amennyiben a bíró úgy dönt, leadja a figyelmeztetést, ezt követően írásos feljegyzést készít, amelyet a sportoló rajtszámával és a szabálysértés megjelölésével eljuttat a főbírónak. A főbíró a versenyző számára jól látható helyen a figyelmeztetést rögzíti. Ez általában a cél előtti 50 méteren belül egy nagy darab táblán jól látható helyen szokott lenni. Ha egy versenyző 3 figyelmeztetést kap 3 különböző bírótól, akkor a sportoló először időbeli büntetést kap, ez távonként különböző időtartamot foglal magába, 5 kilométeren fél perc, 10 kilométeren 1 perc, 20 kilométeren 2 perc, 35 kilométeren pedig 3,5 perc. Az időbüntetés során a gyaloglónak a versenyt megszakítva be kell vonulnia az előre kijelölt büntetőzónába, amit box utcának hívunk, majd az időbüntetés lejárta után folytathatja a versenyt. Amennyiben a versenyző megkapja a 4. figyelmeztetését, a szabályok értelmében a főbíró benyújtja a gyaloglónak a piros tárcsát. Viszont amennyiben nem kapja meg a 4. figyelmeztetését, befejezheti a versenyt.
hogyha emlékeztek, tavaly én is így jártam Espóba, hogy megkaptam a büntetésemet, de utána nem érkezett be a 4. figyelmeztetés, így befejezhettem a versenyt. Gyalogló versenyeket fedett pályán 3 és 5000 méteren rendeznek, atlétika pályán, illetve szabadtéren 3, 5, 10, 20 és 35 000 méteres, illetve maratoni távú versenyeket bonyolítanak le. A következőben szeretnék beszélni a gyalogló technikáról. Ugye sokakban felmerülhet a kérdés, hogy milyen időskorban érdemes elkezdeni a speciális gyalogló edzéseket. Ezt különböző kutatások más korra teszik igazából. A gyaloglás felkészítési rendszerében mind a fiúknál és a lányoknál 13-14 éves korra tehető a specializált munkára való áttérés. A technikai tanulás előfeltétele, hogy megfelelő állóképességi mutatókkal rendelkezzen a fiatal sportoló, mivel az alapképességekre épül a technika. A fiatalok edzésében úgy érdemes haladni, hogy az alapot, ami az általános állóképességet jelenti, állandóan fejlesztjük. Amint azt már említettem, a gyaloglás technikájának jellemzője az állandó támaszhelyzet. Ennek legkritikusabb pontja a 2-s támasz, amikor a lendítő láb sarka már a talajon van, de a kinyúló, ellépő láb még nem hagyta el a talajt. Helyesen végrehajtott mozgás esetén 2-s támaszban a súlypont a 2 alátámasztási pont felezőjére esik. Gyaloglással aránylag nagy távokat rövid idő alatt lehet teljesíteni, és ezt részben a frekvencia gyorsításával, részben a lépések hosszúnak növelésével érhetjük el. A hétköznapi emberek lépéshossza körülbelül 70-80 cm, a versenyszerű gyaloglók lépéshossza pedig ilyen 90-100 cm körül mozog, sőt néha ennél több is lehet, ez alkattól függ. A versenyzők, akik rendelkeznek a megfelelő technikai előképzettséggel, arra törekednek, hogy egyéni adottságaikat minél jobban ki tudják használni. Gyaloglás alatt a törzs helyzete állandóan egyenes, a törzsnek már kis megdöntése is kizárja az izomerő kifejtés fokozását, tehát csökkenti a gazdaságos munkát. Nagy jelentőségűek a törzsnek a függőleges tengely körüli mozdulatai. Ha a gyalogló mozdulatokat felülről vizsgáljuk, könnyen követhetjük a törzs és a medence sajátos, ellentétes irányú csavarodásait. Ez a csavarodás a kar munkájával együtt természetes és kiegyenlíti a medence és a láb mozgását. A törzs, medence és kar ilyen mozgása nem csak csökkenti a test súlypontjának kilengését az egyenes vonaltól, hanem lehetővé teszi, hogy nagyobb izomerőt fejtsünk ki. A karmunka nagyon fontos eleme a gyaloglásnak, és nem csak állóképesebbé teszi a gyaloglót, de segít valamennyi mozdulatának a helyes kivitelezésében is. Ennek egyszerű oka az, hogy a lépések üteme, gyakorisága, hossza, a törzs, a váll és a medence mozgása szorosan összefügg a karmunkával. Nem lenne azonban teljes a gyaloglás technikájának leírása, ha nem vizsgálnám meg a haladó mozgás egyenes vonalúságát a mozdulatsor közben. Ez a szempont lényeges, ha a gyaloglásban nagyobb sebességet és gazdaságosságot kívánunk elérni. A helyes gyaloglásnál a test általános súlypontjának függőleges ingadozásai alig térnek el a vízszintes vonaltól. A gyaloglásnál az előbbieken kívül még arra is figyelni kell, hogy a test súlypontja oldalirányú kilengéseit minimálisra csökkentsük. Ezen szempont javítására a láb helyzetét kell figyelembe venni, ha a lábfejet kifelé fordítjuk, akkor már is fokozza a test általános súlypontjának oldalingadozásait. Az elkerülés érdekében a gyaloglók arra törekednek, hogy a lábfej belső szélének haladási vonala szorosan simuljon az egyenes haladási vonalhoz. A gyaloglás egyik jellegzetes vonása az, hogy a támasztó minden lépés elején végbe menő elrugaszkodásban tevékenyen részt vesznek a comb hajlító izmai, holott a közönséges járásban ezt a feladatot főképp a térd feszítő izmai végzik. A gyaloglásnál a test valamennyi izmát bekapcsoljuk a tevékeny munkába, de természetesen a lábizmokat vesszük a legjobban igénybe. Szóval így röviden és tömören igazából ennyi lenne a gyaloglás bemutatása. Remélem sikerült új információkat átadnom, ezzel is egy kicsit jobban megismerhettétek azt, mit is csinálok én a mindennapok során. Köszönöm szépen azt, hogy megnéztétek a videót, és akkor találkozunk majd a következőben. Sziasztok!